Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Itt a Hétorogy híradó jelentkezik Ácsról 2025. augusztus 8-án. Hol is vagyok Ácson? A Kajtár Attila Urdán sportásnál. Úr azért az túlzás. És különböző témákkal kapcsolatosan forgatunk. Segítőtársam Tóth Barnabás, aki megpróbálja ezt a magyar szöveget angolra is áttenni. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm here at Ács with Kajtár Attila to discuss some topics on racing and breeding pigeons. And I'm joined with Tóth Barnabás, who will be translating the Hungarian into English. Reporter Szabó Ferenc. With reporter Szabó Ferenc. Első kérdésem az Attilához. A galamboknál mit jelent a beltenyésztés? So my first question for Kajtár Attila, in terms of pigeons, what is the definition of inbreeding? A beltenyésztés nem csak a galamboknál, mindenféle állattenyésztésnél a rokonok egymással való tenyésztését jelenti. Különböző rokonsági fokok lehetnek, ennek függvényében ugye lehet szoros beltenyésztés vagy távolabbi beltenyésztés. So inbreeding is not only a term used for pigeons but for all animals. It refers to when an animal is bred with a relative. This can be a close relative or a distant relative, which will yield different results in terms of breeding. Igen. Ne. Most különböző rokontenyésztési módok vannak az állattenyésztésben. Így is belekeveredtem. Tehát különböző rokonsági fokkal vannak a tenyésztések, amiből lehet választani egy tenyésztőnek, hogy tulajdonképpen mire. Tehát lehet rokontenyésztést csinálni egy egyedre, például egy hímre vagy egy tojóra. Lehet rokontenyésztést csinálni két egyedre, és lehet családba rokontenyésztést csinálni. Az egy egyedre való tenyésztés, mondjuk vegyünk egy hímnek az esetét, apa-lánya párosítás. So there's different degrees in breeding, which refers to different degrees of separation within relatives. There can be close and distant inbreeding. For example, a first degree, which for a hen would be the hen and the father of the hen. Ugyanez fordítottja, amikor anya-fia párosítás. This is the same if it would be the mother and son breeding. És ami leggyakoribban előfordul, az a testvérpárosítások. Teljes testvérpárosítások, vagy féltestvérpárosítások. But the most common inbreeding which occurs is fraternal or half, so brother and sister or half brother and sister inbreeding. Elnézést, hogy közbevágok. Ezzel a tenyésztési módszerrel elérjük a jó galambok stabilizálását? Igen, erre nem tudok, egy szó. Igen, yes. So, in reference to this question of inbreeding, do we reach a stabilization within the pigeon's traits? Illetve helyesbítek, elérhetjük. We can reach a stabilization in the traits of the pigeon. Yes, we can. Ugyanis a tenyésztés nem abból áll csak, hogy két egyedet párba állítunk, és fogjuk a fiatalokat, mert az a fiatalok, főleg ha heterogén szülőkről beszélünk, tehát nem ugyanabban a törzsbe, vonalba, családba tartozó egyedekről beszélünk, azok szintén heterogéneket fognak adni. Tehát ebből kifolyólag a rokontenyésztést meg kell ismételni. Egy példa. So the purpose of inbreeding is not just to throw together pigeons to mate and take the offspring, because if the parents are unique, then the offspring will also be unique. So in this case, inbreeding is a process that has to be repeated for it to yield effective results.
Egy példa rá, ugye van nálam egy Sauer-Weinzer Bors 600-as hím, a Sasa hím, aki ő maga is testvérpárosításból származik. For example, I have with me a cock, a neve? Sasa, who is themselves a product of inbreeding, brother-sister relative inbreeding. Na most ez a galambot én párba tettem egy Cyril Martens tojóval, aki szintén egy keresztetett galamb volt, egy Desmet Matis és egy George Carters galamb volt. And this pigeon I mated with a separate pigeon, a Cyril pigeon who themselves is also a product of crossbreeding from two different pigeon breeds. Na most ezek a galambok utóbbi 2 évben 2 pénznyerő galambot is adtak. Now these two pigeons over the past 2 years have produced 2 offsprings which are prize winner pigeons. Na most innentől kezdve ugye megfogalmazódott bennem a gondolat, hogy ezekből a galambokból érdemes egy vonalat csinálni. Tavaly ősszel fogtam belőle egy pár kései fiatalt. Now, because of this, it occurred to me that from these 2 pigeons, I need to make a lineage to carry this on. So I took 2 pigeons. Amit mintha megéreztem volna, mert az idénre már a tojónak vége lett. Which was good that I did because this year the hen passed away. De szerencsémre itt maradt a pár fiatal, amiből fogtam az idei évben 7 darab újabb fiatal testvérpárból. But fortunately, some offspring remained, and this year, from the remaining offspring, I managed to get 7 new offspring from sibling inbreeding. Most innentől kezdve ezekre a galambokra nem lehet azt mondani, hogy ez Sauer-Wien, Bors 600-as, Desmet Matis vagy Carters vérvonalú galamb, mert egyik sem igazából. Erre csak azt lehet mondani, hogy kajtárgalamb. From these offspring, it's impossible to discern any bloodline or breed of pigeon, but it's its own unique breed of pigeon, the Kajtár breed. Annak idején, bocsánat, hogy közbevágok, maga az Anker is leírta, hogy addig Anker galamb, amíg ő tenyészt, de ha máshová kerülnek tenyésztés szempontjából, már az a tenyésztő, tehát például a Kajtár Attilához került, az már egyértelműen kajtárgalamb. Így van. Now it can be said that while you are breeding a bloodline of pigeons, it is your own unique mix. But as soon as it gets to someone else, it becomes their own. So in this case, the Kajtár breed. Na most ezekkel az idén kelt fiatalokkal a terv az, hogy 4 ilyen vonal van a dúcba, tehát 4x6 darab tenyészgalamb, ebből 7 van, de az egyiket meg fogom röptetni, és ezekkel a galambokkal ugyanilyen rokon tenyésztett másik 3 vonallal mindegyiket bepárosítom, mégpedig úgy, hogy 3 hímet bepárosítom, 3 másik, még a 3 tojót 3 másik hímmel, tehát kontrollja is van. És ezekből a legjobbakat kiválogatni, majd a következő lépésben megint rokon tenyészteni. Okay, a különböző vonalakat egyben, igen. Okay, so the plan for this coming year for this 7 offspring of the previous pigeon that I mentioned is also in the loft there is 4 of these lineage of inbred pigeons, but one I will fly. So 3 remain, and of these 3, yet again I will repeat this process of inbreeding, and after that again I will select the desirable traits, or the pigeons with the most desirable traits, and also use the sibling inbreeding with them and carry the process on. Most talán ennyit a testvérpárosításról. And I think that's it for the sibling inbreeding. A következő lépés, ugye? Hölgyeim és uraim, köszönöm szépen, hogy velem voltak.
egy más témával, illetve ezen témában belül részleteiben vissza fogunk térni 1-2 percen belül önökhöz. Kérem, hogy tartsanak velünk továbbra is.